Hagyjon, nem sokáig fog élni Bas. Hagyjad már. Na. Kiképző, hallod? Felrakjuk a internetre, Gabó, jó? És aláírjuk, hogy milyen egy... Sok volt a... Neki esik. Hagyjad már. Gabó! Ma nem szeretik. Figyelj, kiszegült a kiképző, hallod, ilyen bakon. Gyere ide! Neki már liheg, hát hagyjad már pihenni. Liheg kap, hogy kifekszik. Tapi! Tapi támad! Tapi! Júj, hogy kijött a ceruzája! Nem!